Konnichiwa! Vagyis, sziasztok! Ez itt az Alapjárat. Ma a Felkelőnap országából hozunk el nektek két különleges gépet a 90-es évekből. Az egyik már magában a nevében benne hordozza a legenda szót. A másik pedig egy nyers versenygép, ami pedig a teljesítményével szolgált rá a legendás jelzőre. De hogy mi a közös ebben a két autóban, az hamarosan kiderül. Tartsatok velünk! Hajime! Are you Fujiyama? Yes, I am. Who are you? Azt gondolom, hogy egy NSX-et megpillantva nem csak a japán autós, illetve azon belül is a Honda fanoknak a szíve dobban meg, hiszen a 90 és 2005 között gyártott első generáció tényleg szemedgyönyörködtető. Látszik a formavezetésén, hogy tényleg sebességre és pályára és száguldásra termett. Nem kisebb nevek segítették egyébként, mint például Ayrton Senna, aki ugye a Suzuki pályán sokat tesztelte az autót, és pár javaslatot is tett nem csak a karosszéria módosításokra, de főként a futómű megerősítésére is. Ennek köszönhetően még stabilabbá vált az autó, amikor 90-ben már ez szériában piacra került. 2002-ben ugyan kapott egy post-faceliftet, de ez csak japán belpiacon volt elérhető alapvetően, ott már a bukólámpát eltüntették, fixlámpára cserélték, illetve egy pár karosszéria elemet cseréltek. Ami azért nagyon-nagyon szembetűnő, és oldalról már tényleg nagyon behatárolja, hogy ez bizony egy fantasztikus Honda NSX, azok a beömlők, illetve ugye a rejtett kirincsek, ezek mind-mind a maga korában azt gondolom újítások voltak, és nagyon szép letisztult formavilágot eredményezett. És az autónak az egész hátulja az, ami azt gondolom, hogy a leginkább felismerhető. Egyrészt a motor miatt tényleg a hosszan hátra nyúló hátsó rész, valamint a különleges lámpa vonalvezetés, illetve a spoiler és a spoilerben végigfutó elem. Azért el kell, hogy mondjam, zseniális érzés egy ilyen legendába ülni és kipróbálni. Szerintem már arcán is látjátok a mosolyt és a koncentrációt, mert azért természetesen vigyázunk. De nem rögtön ilyen formában született meg a tervezőasztalon az NSX, volt ennek egy elődje. Így van, az őse nem is Japánban készült, hanem a Pininfarinát kérték meg a japán mérnökök, hogy tervezzenek egy koncepció autót, és az eleinte csak egy 2 literes motorral volt, hát nem volt kapható, ugye csak bemutatták 1984-ben, és később gondolkoztak el azon, hogy mi lenne, hogyha egy kicsivel nagyobb egységgel látnák el. A cél valójában az volt, hogy a Honda megmutathassa az európai és az olasz versenyautóknak, illetve az autógyártóknak, hogy mit is tud a japán technológia, és egy reális alternatívát szerettek volna kínálni a pont akkor váltás alatt álló 328 és 348 as Ferrari rajongóinak, és nagyjából azt a vásárlóréteget is célozták meg. Szabályosan, gyorsan szeretnénk közlekedni, akkor gyakorlatilag 2-esből fel sem kell itt most váltani, ugyanis ez az autó 8000-ig forog el, ugye 274 lóerő és 280 Nm, szívómotor, ugye a változó szelepvezérlésnek köszönhetően pedig 6000-nél vált egyet, és onnantól kezdve 8000-ig. 4000, 5000, 6, 7, És ott a 8! és még nem is volt meg a 8, de sajnos már fékeznem kell, vagy kirepülünk innen a pályáról. Egyébként a váltó az hihetetlenül rövid, rendkívül pontos, ez egy 5-ös manuális. Az érdekesség, hogy a tohony amerikaiaknak kínálták 4 fokozatú automatával is, de hát nem tudom ki volt az az idióta, aki egy ilyen autót automatával vett meg, na mindegy. Ez a 3 literes V6-os, ezt az 1300 kg körüli kasztit nagyon szépen mozgatja. Igen, és mi lenne, hogyha egy 3.2-es lenne nálunk, amit ugye 1997-ben frissítettek egy kicsit az autó motorján, és ugye a C motorcsalád, illetve a C kódjelű motorcsaládhoz tartozó 3.2-es kapta meg. Ugye ez kicsit a mai tesztünknek is az apropója, ezért hoztunk el nektek egy gyönyörű NSX-et és egy Legendet, ugyanis a második generációs Legendben
jól bevált 3.2-es V6-ost tették át végül az NSX-ekbe is 97-től. Titán hajtókart helyeztek el az autóban, ezért is bírja ezt az extrém magas fordulatszámot. És hát nagyon jó a gyorsulása is, ugyanis ez a 3 literes V6-os gyári adatok szerint 5.2 alatt már 100-on volt, míg ugye a 97-ben megkapott 3.2-es, picit erősebb V6-ossal már 4,5-re le tudták szorítani. Ha már ugye a motorról beszéltünk, megemlíteném azt is, hogy a karosszérián és a blokkon kívül a futómű is alumínium alkatrészekből készült. Itt is rengeteg súlyt meg tudtak spórolni. Hát ami pedig a vezethetőséget illeti, ugye eleinte szervókormányt nem kínáltak az NSX-hez. Kicsit látom, kezd is már úgy bedurrani Hát az alkalom. folyamatosan dolgoznia kell az embernek, nagyon durván. Ugye 18 000 körül adtak el ebből az autóból, különböző verzióiból így összesen. És hát azért kevés maradt fent belőle, főleg ilyen szép állapotban, ennyire megkímélten. De a minőséget mutatja, hogy amelyek rendben voltak tartva, azok a mai napig megbízhatóan teszik a dolgokat. Nos, a Honda Legend második generációja egy valódi tepsi formát alkotott. Nekem nagyon tetszik, hogy nem tetézték túl ezt a hűtőrács dolgot, szolidan itt áramlik be a levegő, és nagyrészt itt elől ezek a viszonylag egyszerű lámpák uralják az egészet. 1, 2, 3, 4, 5, majdnem 5 méter hosszú az autó, és hát ugye 1,7 tonna. Az első és a második generációból készült ugye kupé változat, bár ezeknek a luxus limuzinoknak a kupé formáit én valahogy soha nem fogom megérteni, egyszerűen nem tudom összetenni a kettőt. A Legendnek a hátulja ugyanúgy, ahogy az óra is lényegében letisztult, és talán túlságosan is letisztult, sehol egy izgalmas vonal, lényegében lapos felületeket találunk. Főleg az amerikai piacon volt leginkább népszerű, ahol ugye Acura Legend néven futott, Dél-Koreában pedig az Arcadia nevet kapta. 85-ben az első generációt kihozták Japánban, hogy az akkoriban népszerű Toyota Crown, valamint Nissan Cedric luxusautói mellé egy konkurenciát, egy saját luxusgépet építsenek a Hondánál. Ha körülnézel, bár a 90-es évekbeli kicsit egyenes és kocka formák fogadnak, de azért jó minőségűek az anyagok, alapvetően jó benne nézelődni, jó benne ülni. Volt alfa felszereltség, az a magasabb szintű, és béta, ezen kívül még ugye az ABS is újdonság volt ebben az autóban. Igazából a cél az tényleg az volt, hogy kimaxolják az elérhető luxust, a tetőablaktól a klímán keresztül ugye minden, amit mondtunk, elektromosan állítható, 100%-ban gyapjút használtak, bőrt, valamint az első verzióban, az első generációban még igazi fabetéteket, itt ez a másodikban már sajnos lecserélődött és kicsit kopogósabb műanyag, ilyen rózsafa hatású valamivé alakult át. Így van, ahhoz képest a bőrök állapota is kifejezetten jó, mondjuk ebben a példányban 254 000 kilométer van. Azt egyébként még elfelejtettem elmondani az elején, hogy ennek az autónak van egy kis története, ugyanis a tulajdonossal beszélgettem, és ő mondta el, hogy 10 éve vásárolta ezt az autót, azóta napi használatban van, és a Maláj nagykövetségtől vételezte. Ott lényegében csak Ferihegy és a nagykövetség között ingáztak vele, úgyhogy viszonylag jó állapotban jutott hozzá, és ez az állapot azt mondom, hogy a mai napig megmaradt. Ezt többször hallottam egyébként, hogy a második generációs Legendeket Super Legendnek hívták, de ennek volt valami külön oka, vagy miért Igen, volt? a köznyelvben nem véletlenül terjedt ez el, ugyanis Amerikában nem más, mint Harrison Ford reklámozta ezt a Legendet, és annak a végén hangzik el, hogy Super Legend. Az erőforrásban nem volt túl kínálat, míg az első generációban azért ott több V6-ost is megtalálhattunk 2 és 2,7 liter között. Itt ezt egyetlen egy fix motorral, szintén a C jelű motorcsaládból látták el, egy 3.2-es V6-ossal. később ugye az NSX is megkapta ezt a 3.2-est, nyilván az ugye egy sportosabbra hangolt változat, ez mindössze
205 lóerő környékén tud teljesíteni. Tényleg a maga idejében egy dinamikus luxus szedánnak számított, ugye ezt is el lehet azért forgatni 6000-ig, a 293 Newton azért megindítja ezt a méretes kasztit, és hát ugye nyilván ebben a 4 fokozatú automata váltó nem idéz elő olyan hatalmas gyorsulást, viszont hosszú távú utakra kifejezetten ajánlott, ugyanis ilyen 150-160-as utazót simán hozza. Futás terén, illetve a kényelem terén tényleg nem hozhatunk föl negatívumot, nyilván azért nem olyan kényelmes, nem úgy billeg, mint mondjuk egy S-osztály, de tök jól mozogja ki egyébként az úthibákat, és egy valódi luxus limuzin japán módra. Eddig tartott mai tesztünk, köszönjük, hogy velünk tartottatok. Mind a 2 autót élveztük kipróbálni, azt gondolom egy picit azért, mint ahogy szerintem nektek is, azért az NSX-hez húz a szívünk. Így van, a mögöttem látható autó egy valódi analóg sportautó a 90-es évekből, ez pedig egy igazi nyers luxus megtestesítője, de a szívük majdnem közös. Egy biztos, mind a 2 Honda rászolgált a legendás jelzőre. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, várunk titeket legközelebb is. A helyszínt köszönjük a Driving Camnek, az autókat pedig a Magyar Autókereskedőház Zrt-nek. Ha tetszett a videónk, ne felejtkezzetek meg feliratkozni YouTube csatornánkra, kövessetek minket Instagramon és Facebook oldalunkon is. Várunk titeket legközelebb is, sziasztok! Alapjárat!